Mi a cél? De ezt a kormányt elküldeni a francba. Végül is az, hogy egy korrupciómentes országot hozzunk létre, és hogy tudassuk a Fidesszel, hogy tényleg elég volt. Akkor ért célt a folyamat, ha Orbán Viktor visszaadta Magyarországot. Ezt a cél gyakorlatilag most a Tisza párt látszik, hogy el tudja érni egyelőre. Tehát ez a polgári ellenállás, ez kiegészíti mondjuk a Tisza párt szavazótáborát, vagy esetleg felkészül egy olyan választási eredményre, amikor győz a Tisza, de mondjuk Orbán Viktor nem adná vissza a hatalmat, és akkor ez a mozgalom majd bevethető lesz? Akár alakulhat így is, de nem hiszem, hogy a polgári ellenállás egészíti ki a Tisza pártnak az aktivizmusát, vagy a politizálását. Szerintem fordítva van. A Tisza pártnak kell kiegészítenie. A Tisza párt a politikához tartozik. Az egy politikai projekt. Ez meg egy társadalmi projekt. A politika tartozom már a társadalomhoz, ne a társadalom a politikához.